Ó, akkor menjünk fizetni, de hol van a pénztáros? Én nem látom. Ott van. Ó, akkor menjünk. Ja, a pénzem. Ó. Szóval a fülbevaló. Hát ez így... ez így 5000 forint. De olcsó. Hát most igen, mert le van akciózva. Ó, a szupi. Tessék. Köszönöm. És tessék, itt van egy vásárló kis táska. Jár hozzá, amikor vesznek valamit. Oké, köszönjük. Úgyis bele kell tenni. Vanessa-nak a cuccait. A koronát inkább ne. Na, menjünk, viszlát. Viszlát. Viszlát, viszlát. Au. Ó, nézzétek már, egy ilyen jó parfüm, ilyen... Ó. Nézzük, vegyünk belőle. Na. Akkor vegyük, de... úgyis több pénzt fizetünk. Úgyis járna visszajáró. Csak még elfelejtett odaadni. Még ezt is megveszünk. Ó, az úgy pont kifér. Akkor most már tényleg nincs visszajáró. Oké, köszönjük. Viszlát. Viszlát. Ó, te is ide jössz? Jövök fülbevalót vásárolni. Fülbevalót? Mi is fülbevalót vásároltunk meg, amint látod. Látom. Na jó. Szia! Sziasztok. De még van ezt a cuccait bele kell tenni. Fülgött. Tetszik neki. Ez tökéletes lesz. Ó, még veszek egy sálat. Ó, ez így nem jó. Na, így már sokkal jobb. Ezeket kérem. Oké. Menjünk, csajok. Mennyi cuccot kell vinnünk? Most vigyük a helyünkre, vagy valahova. Nem. Vigyek haza. Oké. Otthon. Itt vagyunk. Aha. Azt úgy. Menjünk Lillához. Szia Lilla, megjöttünk. Ó, sziasztok. Ó, mi ez a csini fülbevaló rajtatok? Hol vettétek, azt akartam kérdezni. Van itt egy közeli, egy hete megnyílt bolt. Ó, akkor én is megyek oda, Linda. Linda. Mi van? Van egy hete megnyílt bolt, ahol árulnak bizony, mert látod a lányokon, fülbevalókat is. Megyünk szerintem. De ki fog vigyázni a többiekre? Majd én vigyázok. És még ki? Még valaki, aki normális. Nézzünk csak körül. Például Edina, vagy Penny Robot. Penny Robot. Igazad van. Én is ott vettem azt a fülbevalót, és egy sálat is. Akkor én már is megyek, szia! Én liegve. Veszünk! Szia, Dalma! Veszünk! Fülbevaló, engedj ide magad! Engedj ide! Melyik jó, a lila vagy a kék? Azok nagy fülbevalók. Oké. De nekem akkora kell. Kék.
Ó, köszi, nézzük Az meg. jobban illik a szürkéhez. És nekem ne itt Megnézem legyen. azért a lilát is. De nekem melyik legyen? A lila legyen, nekem tetszik jobban. Nézzük, szerintem neked a fehér, vagy pedig a... Felpróbálom. Szerintem a fehér. Neked? Fehér. Igen. Megnézem. Jó. A lila, gyere már, szerintem tök jó ez a... Várjál. Jaj, majd nem leesett. Itt vagyok. Szerinted nekem jól áll ez a fülgő? Igen. Na, menjünk fizetni. Várjál, még ezt a tucat megveszem magamnak. Ezt a kis kék hajpántot. Oké, menjünk. Na, ezek lesznek. Hát ez... 2600 lesz. Úristen, ilyen olcsó! Nem inkább ilyen drága? Ezek a fülbevalók értékesek. Jó van, na, akkor. Wow. Mit csinálsz? Olyan jók ezek a fülgők. Jó van, na. Nekem viszont... Nekem viszont jobban állnak. Nem hiszem. De! Ó, mi van a füledben? Fülbevaló. Hol árulják? Ó, de én nem tudok. Nem tudok, de esetleg ide egy hajpántnak. Vagy valami kis Nem tudom. dísznek a fejemre. Nézd meg az áruházat! Jó, Aztán megnézem. újat megjelenik. Megkérdezem Izabellát, most hogy mentek nem jönne liláig. velem. Izabella, nem jön Mi van? velem. De. Menjünk! Gyere már! Jövök! Tükör! Van egy tükör. Jól áll. De szép! Fülbevaló! Enyém lesz a rózsaszín. Oké, felőlem. Én nézegetek ezek közül. Úristen, ez a lila nagyon szép. Hát de nem tudom, hogy jól áll. Valahova. Így. Azt szerintem fülbevaló. Jó van, na. Tehát a lila olyan szép. Vannak itt külön díszek itt. Jó, de nincs lila. Csak rózsaszín, meg kék, meg fehér. Nem érdekel. Ó, de akkor mi legyen? Gyerünk fizetni! Várjál Megveszem! már! Én még Megveszem! fel se próbáltam. Nem érdekel. De, felpróbálom. Ne. De felpróbálom. Akkor is. Vegyetek ti is. Tök jó lesz. Nézd, milyen jól áll! Aha, na menjünk fizetni! Oké. Fizetjük! Ouch. Ezek lesznek. Igen, ezek? Hát ez így kb. 1000 forint. Olyan olcsó! Ilyen drága kövek. Tessék! Le vannak akciózva, tessék. Köszönöm. Megyünk! Menjünk! De jó! Most már nekünk is van. Pakoljunk Aha, le! láttam. Pakoljuk le! Jó van. Ezt is én is elteszem ezt. Folytatjuk.